A mai napig az egyik leghátborzongatóbb orvost nem véletlenül hívják Mengelének. A történelemben betöltött szerepe és orvostudományilag számottevően megkérdőjelezhető tettei miatt elrettentő példaként tekintenek rá minden téren. Ragadvány neve volt a halál angyala. Nem véletlenül. Ő volt az auschwitzi koncentrációs tábor vezető orvosa. Josef Rudolf Mengele 1911. március 16-án született a Német Birodalomban található Günzburgban. Szülei Karl Mengele és Walburga Hupfauer szigorú vallásos neveltetésben részesítették őt, mint elsőszülött gyermeket. Két öccse volt, Karl Tadeusz és Alois. Josef Mengele édesapja, Karl Mengele egy mezőgazdasági gépeket építő cég tulajdonosa volt, már iskolás korában érdekelte a fizika, a biológia, az állattan, az antropológia és a filozófia, ugyanakkor tehetsége volt a síeléshez, a zenéhez és a rajzhoz. Egyes anekdoták szerint gyermekként számos alkalommal került életveszélyes helyzetbe. 6 évesen például egy hordó esővízbe majdnem belefulladt, évekkel később vérmérgezést kapott, amiről a környezete úgy hitte, hogy nem fogja túlélni. 1924-ben lépett be a Nagy Német Ifjúsági Szövetségbe, a GDE-be, ami egy antiszemita gondolatokat népszerűsítő, agresszív nacionalista csoport volt. Mengele a fennmaradt dokumentumok alapján nem feltétlen azonosult ezzel az irányzattal. Közösséghez akar tartozni, és itt mint katolikus, konzervatív értékeket képviselő fiatalember, itt megtalálhatta a maga számításait. 1926-ban csontverőgyulladást kapott, de szerencsésen ebből is kigyógyult. 1931-ben csatlakozott a Bund der Frontsoldaten Stahlhelm nevű félkatonai szervezethez, ami 1934-ben beolvadt egy másik szervezetbe, a Sturmabteilungba, vagyis az SA-ba, a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt paramilitarista csoportjába. Ebben az időszakban tanult orvostudományi ismereteket, valamint antropológiát a Müncheni, a Bonni és a Bécsi egyetemen. Sűrű egyetemváltásait kapcsolati tőkéinek köszönhetően érte el, majd 1935-ben Bécsben doktorált az alsó állkapocs elülső részének fajmorfológiai vizsgálata a 4 faji csoportban című szakdolgozatával, ami tartalmában nem volt sem antiszemita, sem pedig náci fajelméletre építkező munka. 1936-ban tette le állami orvosi vizsgáját, vagy 4 hónapig dolgozott a Lipcsei Egyetemi Klinikán, ahol megismerkedhetett Irene Schönbeinnel. 1937-től Frankfurtban dolgozott asszisztensként, a Nemzeti Szocialista Német Munkáspártba való belépésének köszönhetően felgyorsult a karriere, 1938-tól a nyúlszáj kialakulásának vizsgálatából doktorálva a Frankfurti Egyetemen már orvos lehetett. 1939. július 28-án vette feleségül Irene Schönbeint, akitől majd 1944-ben született meg egyetlen gyermeke, Rolf. Josef Mengele 1939-ben lépett be a Waffen-SS-be tartalékosként, és egy 3 hónapra lerövidített hegyi vadász alapkiképzést kapott. Törzsőrmesteri rendfokozatot szerzett, 1940-től már hadnagyként szolgált. Ezután jelentkezett orvosi szakszolgálatra a Waffen-SS berkein belül, és egy orvosi tartalékos zászlóaljban látta el feladatát innentől. 1941-ben így került Ukrajnába, ahol a tetteiért elnyerte a másodosztályú vaskeresztet, valamint előléptették SS Obersturmführerré, ami a mai főhadnagy rendfokozat akkori megfelelője volt a testületen belül. Az 5. SS Viking páncélos hadosztályhoz csatlakozott, és az 5. pionír zászlóalj tisztiorvosaként dolgozott. Itt töltött szolgálati ideje alatt egy alkalommal kimentett 2 német katonát egy égő tankból, amiért az első osztályú vaskeresztet, a német sebesültérmet és a népjóléti kitüntetést is elnyerte. Egy fegyveres harc közepette sebesült meg a Don menti Rostov városánál. 1942 nyarán itt tért vissza az orosz frontról, majd alkalmatlannak nyilvánították az aktív katonai szolgálatra. 1943-ban Berlinbe ment, ahol előléptették SS Hauptsturmführerré, vagyis századossá. Itt felvette a kapcsolatot korábbi frankfurti főnökével, Ottmar von Verschuerrel, és ajánlására 1943-tól a lengyelországi Auschwitz-Birkenau koncentrációs táborkomplexumban dolgozott. 1943. május 30-án kezdte meg a szolgálatot,
a cigány családi táborban, majd 1944 nyarán az SS Wirtschafts- und Verwaltungshauptamt Armstgruppe D vezetőorvosa lett, vagyis technikailag ő volt Auschwitz vezetőorvosa, és ő maga személyesen pedig a női tábor orvosa is egyben. Mengele egyértelmű feladata volt, hogy megszervezze a teljes komplexum egészségügyét, azt felügyelje, és az orvosokkal váltásban válogassák ki az érkező deportáltak közül a gyerekeket, az időseket, és munkaképtelennél nyilvánítva gázkamrába küldjék őket. Ebből 400 000 zsidó volt az, akiket József Mengele saját maga küldött el gázosításra. Többségük Magyarországról érkezett. 1944 nyarán megszüntették a cigánytábort, Mengele így 1400 főt küldött át a Buchenwaldi táborba, és csaknem kétszer ennyit a gázkamrába. Mengele utasítására a betegellátást csak a fogolyorvosok végezhették el, vagyis olyan orvosok, akik származásuk vagy politikai elítéltségük miatt a tábor foglyai. Mengele a táborkomplexum vezető orvosaként hetente tett látogatást a betegeknél. Az egyértelmű utasítása pedig minden esetben az volt, ha egy beteg 2 hétnél tovább fekszik az ágyban, az gázkamrába kell küldeni. A halálangyala volt az egyik orvos ráadásul, aki személyesen dolgozta ki a Ciklon B cián alapú gáz alkalmazásának módját Birkenauban. Személyesen viszont jobban el volt azzal foglalva, hogy a táborban tartózkodó foglyokat kiválogatva emberkísérleteket végzett rajtuk. Heves ellenállást azért nem válthatott ki a tette a kezdetektől fogva a foglyokban, mert a kiválasztott személyekkel rendkívül udvariasan viselkedett, azonban valójában csak feláldozható kísérleti alanyokként tekintett rájuk. A szemszín mesterséges megváltoztatásával foglalkozott, valamint a birkenaui cigánytáborban eluralkodó betegségek továbbadásával és az emberi szervezetre gyakorolt hatásával foglalatoskodott. A kísérletek alanyai főleg ikrek, valamint valamilyen testi vagy szellemi fogyatékossággal, rendellenességgel rendelkező áldozatok voltak. A kísérleti alanyokat lefényképezte, valamint fájdalmas kísérleteknek vetette alá őket. Ezek szinte mind halállal végződtek. A leggyakrabban az ikrek közül az egyiket tifusz baktériummal fertőzte meg, és figyelte a rajta kialakuló tüneteket. Amint meghalt, az ikertestvérét is megölette, majd megvizsgálta mindkettőnek a szerveit. Közel 1500 ikerpárt vizsgált meg így, és alig 200 élte túl a találkozást a halálangyalával. A visszaemlékezések alapján a kísérleti alanyok kiválogatásánál fütyörészett és vidáman mosolygott. A halottak boncolásakor előszeretettel operálta ki a szemeket, és tűzte fel a falra, mint a pillangókat. A korábban megismert életútjához képest Mengelének itt mutatkoztak meg mélységesen antiszemita gondolatai, miszerint valamennyi zsidót meg kell ölni, ők nem tekinthetők embereknek, és velük együtt minden olyan embert, akik az árjafajnál alantasabb fajba tartoznak. Az itt végzett etikátlan emberkísérletei mind tudománytalan tézisekre épültek, amiket a náci fajelmélet tudománytalan összeesküvése fertőzött meg. Ha kitört egy járvány a táborban, arra Mengele sajátos védekezési tervet vezetett be. A női táborban egy alkalommal például tifuszjárvány tört ki. A 600 igazoltan fertőzött zsidó nőt azonnal gázkamrába küldte. A holtak eltakarításával foglalkozó rabosított személyzet azután kifertőtlenítette a gázkamrát, a ruháiktól megszabadították őket és újakat adtak rájuk. Ezt minden fertőzött baraknál véghez vitték minden járvány esetében. Mengele ezért kapott háborús érdemkeresztet. 1945. január 17-én a Vörös Hadsereg érkezése előtt Mengele elmenekült Auschwitzból, a kísérleti dokumentációk egy részét is magával vitte. Ami maradt, azokat az SS hamar megsemmisítette. Egy orvos kollégája segítségével egy kórházban bújt el, majd álnéven mutatkozva a szovjetek kezére került, végül amerikai hadifogságba vitték. Ott már az igazi nevén azonosították, azonban nem szerepelt a körözési listán, ráadásul nem rendelkezett az SS vércsoportjelző tetoválásával, így nem tudták megerősíteni, hogy ő bármikor is a szervezet tagja lett volna. Rövidesen így szabadulhatott, és Fritz Ullmann álnéven kért magának új papírokat. Saját bőrét kockáztatva visszament a szovjetek által felszabadított Auschwitzba, és a többi megmaradt kutatási anyagát is magával vitte. A bajorországi Rosenheimban telepedett le, és egy farmon kezdett dolgozni. A szövetségesek miután felosztották Németországot és megszállási zónákban kellett, hogy éljenek a németek, Mengele 1949. április 17-én újra mozgásba lendült. Helmut Gregor álnéven az észak-olaszországi Genovába ment régi náci kapcsolatainak köszönhetően egy titkos, náci föld alatti járaton keresztül,
Egykori bajtársai még a Nemzetközi Vöröskereszttől is szereztek neki új papírokat, és még júliusban, más források szerint már június végén Argentína fővárosába, Buenos Airesbe utazott. Felesége, Irene nem tartott vele, ezt már soknak érezte. 1954-ben Düsseldorfban hivatalosan is elváltak felhatalmazás útján. Mengele náci szimpatizánsok és egykori bajtársak segítségével több szállást is kapott, gyakran változtatta Buenos Airesen belül a lakhelyét és ács, illetve asztalos munkákat vállalt. Majd a Karl Mengele és fia nevű családi cég üzletkötőjeként próbált helytállni, 1951-től már Paraguayba is elutazott üzleti útra, majd a családi vagyon egy részét arra akarta költeni, hogy egy asztalos koncern egy részét felvásárolja Buenos Airesben. Emellett illegális bevételei voltak abból, hogy orvosi engedély nélkül írt fel adott gyógyszereket, valamint hajtott végre abortuszt több alkalommal is. 1956-ban bement a nyugatnémet konzulátusra, és a valódi nevével kért útlevelet. Hazalátogatott az ex-feleségéhez, és meglátogatta a fiát, Rolfot, akinek nem árulta el, hogy ő az apja. Távoli bácsikájaként mutatkozott be neki, akit Fritznek hívtak. Itt találkozott a megözvegyült sógornőjével, Mártával, és velük tartott egy héten át tartó síelésre Svájcba, majd náluk maradt még egy hétig Günzburgban. Mengele visszament Argentínába, ezúttal az igazi nevét használva, és vele tartotta sógornője, Márta, akibe beleszeretett, és befogadta mellé a nő fiát, Karl Heinzet is. 1958-ban József Mengele és Márta összeházasodtak, Uruguayba mentek nyaralni, majd saját házat vettek Buenos Airesben. Még ugyanebben az évben Mengele botrányba keveredett, amikor egy tinédzser lány egy illegális abortuszt követően meghalt. A halálangyal, amivel a saját nevével élt már az országban, a névazonosság és a rá kiadott körözés miatt a nemzetközi sajtó hamar összerakta, hogy az egykori auschwitzi orvosról lesz szó. 1959. májusában Paraguayba menekült, José Mengele néven kapott állampolgárságot, számos alkalommal látogatta meg Buenos Airesben a családját, és intézte az üzleti ügyeit. Ebben Márta és Karl belefáradtak, és visszaköltöztek 1960. decemberében az NSK-ba. Ez idő alatt a Nürnbergi perben dr. József Mengele számos alkalommal szerepelt, azonban egészen 1960-ig azt hitték róla, hogy halott. Így nyilatkozott erről Mengele első felesége, és a fia is. Ezen az állásponton az változtatott, hogy első felesége Irene meghalt, és elérhetővé váltak a levéltározás alkalmával azok a dokumentumok, amiken élő ember neve már nem szerepelt. A náci vadász Simon Wiesenthal és Hermann Langbein nem csupán begyűjtötte már Mengele összes második világháború alatt elkövetett rémtettét, de Langbein így felfedezte Mengele vállási papírjait, amin a halál angyalának akkori lakhelye szerepelt, Buenos Aires. A nyugatnémet hatóságok megpróbálták Mengele kiadatását kérni, de Argentína ezt megtagadta, mivel Mengele már nem lakott ott. A náci orvos már rég Paraguayban lakott, Hohenhauban, közel az argentin határhoz. 1960. októberében a Mossad, az izraeli titkosszolgálat elfogta Buenos Airesben Adolf Eichmannt, hogy Izrael állam ítélhesse előtt a második világháborúban elkövetett tetteiért. Habár Mengeléhez kézzelfogható bizonyítékot nem találtak, és azt sem tudták kideríteni, hogy merre lehet, több olyan helyszínt is feltártak, ahol ő tartózkodott korábban. 1962-ben végül leálltak a vadászattal, mivel Izrael és Egyiptom viszonya olyannyira megromlott, hogy a titkosszolgálat erőforrásait más ügyekhez kellett átcsoportosítani. Mengele a vadászat elől menekülve 1960-ban végül átköltözött Brazíliába, Hans Ulrich Rudel segítségével, egy náci szimpatizánson keresztül, akit Wolfgang Gerhardnak hívtak. Mengele tudta, hogy itt már biztonságban lesz. Gerhard São Paulo államon belül egy Nova Európa nevű kicsi törvényhatóságú községhez vitte őt, ahol megismerkedtek két magyar emigránssal, Strammer Gézával és kedvesével Gittával. Mengelét Péter Hochbiller néven ismerték meg. A házaspár Mengele anyagi segítségével vett magának egy farmot, ahol cserébe ott lakhatott, és ezzel ő lett a házaspár farmjának ügyintézője is. 1962-ben Serra Negrában vásároltak kávé- és jószágfarmot, aminek a felét Mengele birtokolta. Mengele néhány kortársa, de még számos történész is arra gyanakodott, hogy szexuális viszonya volt mellette Gittával. 1963-ban Stammerék rájöttek arra, hogy az üzlettársuk valójában az a dr. József Mengele, akit az NSK keres, ugyanis erre az időre már Brazíliát is felszólították a náci háborús bűnösök kiadatására. Gerhard kijelentette, hogy amennyiben a magyar házaspár jelzi őket a hatóságoknak,
úgy őket is letartóztatják, amiért befogadták őket. Így nem történt semmi. A Mossad eközben felderítette, hogy egy európai fehér férfi él São Paulo államban, Brazílián belül, és annak a Wolfgang Gerhardnak a társaságában van, akinek köze volt Hans Rudel Ulrich egykori náci pilótához is, akit közben az izraeli ügynökök elfogtak. 1962-ben már éppen megkezdték volna a rajtaütést, azonban Izrael ezt az akciót is lefújta, hogy valamennyi ügynök az Egyiptommal való konfliktusban segítse az állam megmaradását. 1969-ben Mengele és a Stammer házas pár Cajairasban vásárolt egy farmházat, aminek az orvos a felét birtokolhatta. Wolfgang Gerhard 1971-ben úgy döntött, hogy visszatér az NSZK-ba, hogy orvosságot szerezzen a lányának és a fiának. Személyigazolványát odaadta Mengelének, így az orvos az ő nevét használva élte tovább az életét. Az üzlet közben virágzott tovább. 1972-től Mengele egészségügyi állapota romlani kezdett. 1974-ben viszont Stammer Géza és Gitta megelégelték a dolgot, vásároltak egy házat São Pauloban, és ebbe már nem vonták be Mengelét. Tőlük messzebbre Diadémában béreltek neki egy bungalót. 1976-ban a halálangyala sztrókot kapott, magas lett a vérnyomása, ami elérte a fülét is. Emiatt az egyensúlyérzéke jelentős mértékben romlott. 1977-ben Mengele fia, Rolf a neki bérelt bungalóban találkozott másodjára az apjával, akin látta, hogy egy tettét sem bánta meg. Erősködött, hogy minden, amit korábban tett, az parancsra hajtotta végre, és személyesen senkinek sem ártott. 1979. február 7-én Mengele a tengerben fürdött egy náci barátjának látogatásakor, amikor váratlanul szélütést kapott és a tengerbe fulladt. A São Paulótól délre levő Embu temetőben helyezték örök nyugalomra, Wolfgang Gerhard néven. Családja ennek ellenére továbbra is titkolta a halálát, így az 1980-as években még 10 millió német márkára emelkedett az érte kitűzött díj. Halálhírét végül csak 1985-ben jelentették be, és így elérhetővé vált a holtteste exhumálásának lehetősége is, amint újabb náci kollaboránsokat fogtak el, és derült ki több eltitkolt dokumentumból, hogy dr. Josef Mengele hol és mikor halt meg, valamint hogy hol temették el milyen álnévvel. 1992-ben hajtottak végre egy DNS vizsgálatot, amivel azonosították Mengelét. A családtagoknak Brazília a mai napig nem adja vissza Mengele földi maradványait. Csontvázát a São Paulói Törvényszéki Belgyógyászati Intézetben használják egészségügyi oktatási célzattal. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Ha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági feladatain keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!